Tehát, mint mondtam, pirítom a füstölt szalonna kockákat zsírjára, a csokor petrezselyem, összevágott petrezselyem zöldet most kicsit megfonyasztom a zsíron. Ugye a szalonna kockákat már kivettem belőle, és most jöhet bele a főtt krumpli, főtt új krumpli kockák. Ezzel kicsit összekavarom. És már le is vettem a tűzről, mert a nedvesség, tehát a krumpliból hamar kimegy, és a petrezselyemet meg lekapja a hő. Tehát amúgy is már, amikor beledűltem rá a petrezselyemre a krumplit, akkor már le kell venni a tüzet, és azon csak nagyon kevés ideig szabad együtt forgatni, tehát hogy forrón tartsa a zsíradékot, mikor beleteszem a krumplit, és még piruljon egy kicsit a petrezselyem. Sózni azt általában úgy szoktam, hogy még a krumplit fővés közben, de még akár ilyenkor is lehet, nincs elkésve. Az egyik legtökéletesebb, legegészségesebb és legfinomabb köret sültekhez, húsokhoz, bármihez, de akár rántott sajthoz, vagy rántott zöldségekhez, cukinihez, tehát aki vegetáriánus, ugye annak margarinnal, tehát nem állati zsíradékkal, és akkor lehet hozzá, tehát növényi zsíradékban rántott cukkini, tök, karfiol, stb. Ahhoz nagyon jó kitűnő köret. Jó étvágyat hozzá!